Hello, hello, szavaztok, üdvözlök mindenkit! Folytatjuk tovább a mai napon a Lies of P végigjátszásunkat. Hát nagyon nehéz ez a játék. Nagyon sok kínlódásánál jutottam el eddig. De próbálkozunk, nem adjuk fel. Nem tudok más mondani. Próbálkozunk. Jelen pillanatban a Rosa Isabella Streeten tartunk. És itt próbáljuk majd, sokadjára a White Lady-vel felvenni a küzdelmet. Pár napja nem játszottam ezzel a játékkal, egy kicsit vissza kell majd rázódnom, úgy érzem. Hát persze, bizonyítja ez is azt. Természetesen rossz gombot nyomok, amikor a backstabet be lehetne adni. De próbálkozunk. Nem adjuk fel. Haladunk tovább. Alapesetben ezekkel a kisebb magokkal nincsen probléma. Persze természetesen. Ha úgy adódik, hogy egyszerre többen jönnek, akkor sajnos nem mindig tudom felvenni velük a küzdelmet. Úgyhogy az sikerüljen is. Elég messze van. Bár relatív, elég messze van ez a White Lady. Igaz, ezen a pár bobon. Hoppá. Főleg így, hogy mire odaérek hozzá, addigra jelentősen csökken az életerőm. Hát így biztos, hogy elég lesz vele felvenni a küzdelmet. Főleg úgy, hogy nem is jöttem még rá arra az ellenszerére, hogy pontosan hogyan is kellene vele megküzdeni. Mert hogy piszkos gyors támadásai vannak. Vagy pedig az én apuci reflexeim már nem olyanok, mint annak idején fiatal koromban. Na nézzük. Természetesen most sem sikerül. Bár volt benne egy-két perfect gun, de... Hát ő átszúr mindenen. Fel se tudom emelni a kezem. Szinte a... Na végre. Szinte meg se sebeztem. Már az összes hílemet elhasználom. Nem is tudom, ebben a játékban ezek az emberi ellenfelek úgy zakatolnak, mint a gép. Egyszerűen nem lehet őket staggerölni. Szinte kivéthetetlen gyors támadásaik vannak. Na igen, ez sikerült, ez a pár. Perfect guard, de úgy látom, hogy ennyi is volt. Hát, és igen, valóban ennyi volt, hát. Jöhet az újabb próbálkozás.
kezdhetjük előről a szaladgálást. Megint küzdhetem át magam ezeken a pálya ellenfeleken, bár lehet, hogy azt is megtehetném, hogy egyszerűen csak elszaladok mellettük. Na, hát parádés, hogy beadtad a backstabet. Vannak azért, úgy érzem, hiányosságai ennek a játék, főleg irányítás terén. Uff, ezt sem értem. Ki volt jelölve, és mégis hátat fordítok neki, mintha elvesztette volna a lapkot róla. És megint, mire odaérünk, ahhoz a hófehér angyalhoz, addigra megint elvesztem életerőnek egy jó részét. Most ugye nehogy leesek megint, mint az előbb. Ő mellette már csak elszaladok. Ó. Persze, hát hogyne. Ez az. Elsőre sikerül a Perfect Guard, utána meg 2 méterről hátba lő. Hát ez az. És ugye így már el is használtam megint egy hílemet. Na nézzük, próbálkozzunk újra. Hát és ebből egyetlen egy, még egy gárdot sem sikerült csinálnom. Ám hogy perfectet. Egyszerűen nem érzem timingját ezeknek a támadásoknak. Még ennél sikerült egy párat megcsinálni. És úgy érzem, ennyi volt. Ismételten rohamosan fogy a gyógyító készletem. Ez a backstabet nem adtam. Hát ez ismét nem túl parádés ez a küzdelem, mondhatjuk így is. Az Archbishoppal is megküzdöttem egy darabig. Ennyi. De ez az egyszerűbbnek tűnő miniboss, hát eddig úgy feladta a leckét, hogy egyszerűen nem tudok rajta túl menni. Most próbáljuk meg kicsit komolyabb fegyverrel. Ugye ennek már a markolatát megváltoztattam ennek a gardnak. Ez a játék indításakor alap a penge. A markolatot viszont ugye pont ennek a pályának az elején sikerült fölvennem. És nem adja be azt a backstabet. Ó, szevasz, közben megjöttél te is.
Gyerünk. Ismételten. Hámozzuk át magunkat. Az. Hát erről beszéltem. Hogy mire odaérek, ismételten. A fél életem elfogyott. Kénytelen vagyok. Egy pulszcellel ismételten gyógyítani magam. Jó, te elég hamar mennél, gyere ide. Az. Ezek közül a Legion armok közül is egyenlőre én ennek találtam legnagyobb hasznát. Ide húzom magam mellé az ellenségeket. Hát ez nem sikerült. De már nem használok pulszcelt. Megpróbálom. Így elkezdeni a küzdelmet. Let's have an encore performance. I dedicate this performance to my sister Adelina. Na gyere. Úr, jó lenne még több stamina. Hát és persze a gárdok megint nem mennek. Ó, Spagger! Na gyerünk! Ó, és beleütök a karddal! Hát persze! Hát ez fantasztikus. Köszönöm a figyelmet. Jelenleg most ennyit játszottunk. Hamarosan visszatérek. Addig is mindenkinek további szép napot, szevasztok!